Főfelügyelő úr, rendőrtisztek vagyunk. Önök külföldiek, mint ilyenek, csupán megfigyelők lehetnek. Ki ez a pasas? A japán maffia. Az áldozatok valószínűleg jakuzák. Adjon mellénk egy zsarut, aki tud angolul, ismeri a várost, és van vér a pucájában. Matsumoto Masahiro segédfelügyelő vagyok. Nekem jutott a megtiszteltetés. Na nézzük csak. Legalább havi $1000 adóssága van, de maga elcsorja, amennyi kell. Én tiszta vagyok. Úgy gondolja? Tudjuk, miféle ember maga. Igazán? Ők akarják a pasit. Ezt a pasast én akarom. Van fogalma róla egyáltalán, ki vagyok én? Én vagyok a megoldás az ön problémájára. Én elteszem őt az útból. Az a szarházi az enyém!